Sziasztok! Ez itt ismét az Ankarsrum tippek Titanillától. Ma megint egy különleges dolgot fogunk alkotni. Paradicsomos húsgolyót fogok elkészíteni, de ami a különlegessége lesz ennek a receptnek az, hogy a kiegészítő húsdaráló szettel a paradicsom szószhoz magunk daráljuk és passzírozzuk majd a paradicsomot, és a húst is magunk daráljuk le a húsgolyó elkészítéséhez. Így egy egészen különlegesen házi ételt fogunk tudni összerakni, és a videóban adok majd egy jó tippet az elkészült paradicsomszósz eltevéséhez és későbbi felhasználásához is. Nincs más hátra, mint szereljük össze a fő kiegészítőjét ennek a mai műsornak, ez pedig nem más, mint a húsdaráló. Ehhez magam elé veszem a készüléket. Legelőször is a húsdaráló fejrészét illesztem rá Anka testére, és ezzel a kis csavarral, jobbra csavarva erősen rögzítem. Ezt követően a húsdarálóba helyezem a belső részt, erre kerül a nagyon jó minőségű acélból készült kés, és arra pedig a 4,5 mm-es kinyomó tárcsa. Ebből többféle is létezik. Létezik egy ennél finomabb 2 mm átmérőjű, és egy ennél lényegesen durvább darálékot eredményező 6 mm átmérőjű acéltárcsa is. Ezt követően, mikor elkészültem, Ankát megfordítom, így fog majd működni a darálónk. És a legvégső elemként ráhelyezem a tálcát, ebből fogom majd dobálni a paradicsomot bele a darálóba, és alá pedig oda készítek egy tálat, amiben a darálék mehet. A paradicsomokat negyedeltem és kivágtam a csumájukat, közepes erősségen fogok dolgozni. Mikor végeztünk a paradicsom egyszeri átdarálásával, nincs más dolgunk, mint átfolyatni az egészet még egyszer a rendszeren, akkor viszont már mellé dobálgatjuk majd a fűszereket, amivel ízesíteni szeretnénk. Ennek a tárháza végtelen, én most egy olaszos változatot készítek, lesz benne bazsalikom, bors, hagyma, fokhagyma, só és oregano. Ezeket csak mellé kell dobálni, átfolyatni még egyszer a darálón, és mondom utána a többit is. Elkészült tehát a befűszerezett, darált paradicsom alapunk, és innentől háromfele vezethet tovább az út. Az első és legegyszerűbb, hogy fogjuk ezt a ledarált, befűszerezett paradicsomszószt, egy kicsit besűrítjük a tűzhelyen, és már is kész az olasz paradicsomos alapunk. Ez egy picit rusztikusabb, tehát aki szereti az igazi, autentikus olasz konyhát, annak pont ez lesz a megfelelő. De, hogyha esetleg nem szószt, hanem valami egyéb paradicsomos ételt, például paradicsomlevet vagy ketchupot szeretnénk készíteni, akkor használjuk Ankarsrumhoz ezt a paradicsom passzírozó kiegészítőt, amit ugyanígy a húsdaráló fejre kell illeszteni, és egy sokkal-sokkal finomabb, egy sokkal egyneműbb levet tudunk vele elérni. A harmadik verzió pedig az, én egyébként ezt szoktam csinálni, mindig készítek egy sokkal nagyobb adagot, hogy egyébként az így elkészített rusztikus paradicsomszószt csírátlanított üvegekbe helyezzük,
Ez azt jelenti, hogy körülbelül 80-90 fokon egy 10 percet sütöm a sütőben az üvegeket a tetőkkel együtt. Olívaolajjal lezárom a tetejét, és így aztán hónapok múlva is saját készítésű olaszos paradicsomszószt tudok tálalni. Természetesen ilyenkor is a tűzhelyén egy kicsit be kell majd sűríteni, egy kicsit a vizet el kell belőle párologtatni. Én most az első és legegyszerűbb verzióhoz nyúlok, nevezetesen előveszek egy lábost, beleöntöm, és a tűzhelyen be fogom sűríteni. Amíg a hátam mögött rotyog a fűszeres paradicsomszósz, nincs más hátra, mint ledaráljuk a húst a húsgolyóhoz, amit szintén az Ankarsrum receptkönyvből készítünk most el. Ehhez vegyes húst fogok használni, 10 deka borjú, 10 deka disznóhúst és 20 deka marhahúst fogok összedarálni, ugyanúgy kétszer, mint a paradicsomot. Először csak a húst, aztán a húst a hozzávalókkal. Kezdem is a hús darálását. Elkészültem a darálás első fázisával, most jönnek a hozzávalók. Ezek. Egy kis hagyma, egészen pontosan egy darab. A fűszereken kívül természetesen, ami most egy nagyon egyszerű kis sóbors fűszerkeverék lesz. 2 deci tejszínre és 1 deciliternyi kenyérmorzsára is szükség van. Ezeket összekeverjük, ezt a legvégén fogom hozzáadni, addig is állni hagyom. És most a hagymán keresztül újra átdarálom a húst egy kis fűszerekkel, amíg hagyom a zsemlemorzsát jól beszívni a tejszín, és a legvégén ezt is hozzáküldöm majd. Jöjjön akkor a második darálás. Anka végzett a hús és a hozzávalók összedalálásával. Egy nagyon érdekes tény az Ankarsrum robotgépről, hogy ezzel a robotgéppel 1 óra alatt 70 kg húst is meg lehetne darálni. Nem árulom el, hogy engem hány óra alatt lehetne. Most viszont fűszerezzük a darált húsos keverékünket sóval, jó sok borssal. Az Ankarsrum receptkönyv egyébként fehér borst ír, de mit nem tehetek róla, imádom az őrölt fekete borsot, úgyhogy én most ezt használok. És legvégül egy kis összetartó erő, nem más, mint 1 darab tojás. Mindent jól összekeverünk. És utána vizes kézzel kis golyókat formázzunk belőle. A svédek egyébként imádják a húsgolyót. Most ugye egy kicsit olaszosabb köntösbe készítjük el, de egyébként ezzel a módszerrel bármilyen húsból készíthetünk húsgolyót. Vajon fogom utána kisütni, érdemes nem túl nagy húsgolyókat készíteni, úgy sokkal gusztább is lesz, sokkal hamarabb megsül, sokkal omlósabb tud maradni a belseje. Nekem most nem sikerült, de úgy igyekezzünk körülbelül egyforma golyóbisokat készíteni. Bármivel fűszerezhetjük, nagyon finom például varthúsból elkészítve, vagy mondom bármilyen más húsból, akár csirkéből is lehet, bár az egy kicsit szárazabb. Az Ankarsrum receptkönyv ugye 3 különböző típusú
húst ír, aminek egyébként van létjogosultsága, teljesen más állagú lesz akkor a húsgolyónk, ha többféle húst használunk egyszerre. Ebben az esetben lesz olyan része, ami ugye omlósabb marad, lesz olyan része, ami egy kicsit ilyen szárazabb marad, tehát egy sokkal összetettebb, sokkal finomabb ételt fogunk kapni. A húsgolyókat körülbelül 5-10 dekányi olvasztott vajon sütjük ki, közepes hőmérsékleten és sosem keverve, hanem rázogatva, mint a martinit. És ez alatt pont van idő arra, hogy kifőzzünk egy adag tésztát, és már tálalhatunk is. Elkészült a tészta, készen vannak a húsgolyók, elkészült a szuper paradicsomszósz, nincs más hátra, mint a tálalás. Én most tésztával készítettem ezt a paradicsomszószt és a húsgolyókat, de egyébként bármilyen másik küret megfelel, lehet az rizs, krumpli, bármi ki hogyan szereti, de azért egy kis szénhidrát sosem árthat. Rakunk rá egy párat ebből a csodagolyóból. Nagyon finom lett egyébként, már muszáj volt megkóstolnom. Rakjak 4-et? Nem, 3 elég lesz. Majd még mindenki szed, aki szeretne. És hozzárakjuk ezt a csodálatos paradicsomszószt. Mehet rá bőven. Úgy. Megszórjuk egy kis frissen őrölt borssal. És kidíszítjük egy kis bazsalikomlevéllel. El is készült a mi tökéletes olasz vacsoránk, aminek az a különlegessége, hogy nem maga az étel, hanem az, hogy amit készítettünk, azt mindent magunk készítettünk. Tudjuk, mi van benne, tudjuk, hogy nem használtunk hozzá adalékanyagot, és ez teszi igazán finommá ezt az ételt. Most jut eszembe, de majd legközelebb ezt bepótolom, hogy egyébként a spagettit is készíthettem volna az Ankarsrum konyhai robotgéppen, mert egyébként még erre is alkalmas, de majd a legközelebbi adásban sort kerítünk erre is. Addig is örülök, hogy velem tartottatok, kövessétek a YouTube csatornát, és ha bármilyen kérdésetek van, vagy netán elkészítettétek ezt az ételt, vagy egy hasonlót az Ankarsrum robotgéppel, bátran kommenteljetek, akkor is, ha kérdésetek van, vagy akkor is, hogyha van nekem valami jó ötletetek, mert azt szívesen felhasználom majd valamelyik következő adásban. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem voltatok, sziasztok!